Én is üdvözlök mindenkit, örülök, hogy itt lehetek. Én nem hoztam ajándékokat, ezt a kérdést már megkaptam. Úgyhogy vágjunk is bele. Próbáltam hű maradni a címhez, tehát analóg termékekről fogok beszélni, szilíciumkarbid, MOSFET technológiákról, MOSFET meghajtókról, 16 bites mikrokontroller újdonságokról, amúgy a többiében is lesznek újdonságok, induktív pozíció érzékelők, és motorvezérlésről is fogok egy-két dolgot mondani, egy-két új algoritmust, szoftvereszközt, például algoritmus a nulla sebességnél maximális forgatónyomatékot, hogy tudunk elérni, és a motorbenchről is fogok egy kicsit beszélni, milyen újdonságok vannak benne. Nos, ha analóggal kezdeném, akkor ha analógot keresnek, akkor használják a Trilink-et, microchip.com/Trilink, vagy microchip.com/Trilink. Itt minden analóg megoldást megtalálnak, csoportokra bontva, nagyon egyszerű benne navigálni, nagyon szeretem, hogyha keresek valamit az ügyfelek számára. Úgyhogy ez elérhető online, le is tölthető PDF-be, nagyon hasznos. Na most ezen belül maradnék, van is például, hogyha bemegyünk mélyebbre, egy kategóriát kiválasztunk, meg alkategóriát, akkor eljutunk a konkrét eszközökig, például műveleti erősítőkhöz. Itt is vannak újdonságok, ezeket érdemes megnézni. Igen, mondhatnánk, hogy műveleti erősítőből már minden is ki van találva, minden piacon van. Mi új lehet? Természetesen mindig vannak, amit lehet optimalizálni, esetleg költséget csökkenteni, és a többi. Például 30 MHz-es átviteli frekvenciával rendelkező műveleti erősítőt dobtunk a piacra, illetve vannak kisebb teljesítményűek, úgymond, de autóipartban sokat használt, és nyilván ott a költség az egy fontos tényező, úgyhogy ezekre is optimalizáljuk ezeket. Akkor vannak új DC-DC átalakítók, például ez egy új 100 voltos buck konverter, illetve buck controller, tehát itt még mindig kell egy külső MOSFET, illetve induktivitás. Ez a 100 voltos, ez egy új technológiát jelent, nyilvánvaló, ez hamarosan piacon lesz és elérhető lesz. Aztán step-down buck switchers, tehát ezek már a kapcsoló is bele van integrálva, tehát a MOSFET-et nem kell kívülről hozzá rakni, tehát integrált, egy fokkal jobban integrált, mondjuk így. Itt is vannak új eszközök, főleg ebbe a 70 voltos maximális feszültségre. Ezek nyilván az akkumulátoros vezérlések, akkumulátoros alkalmazások irányítják ezt az igényt a piacról. Tehát például ez a 70 volt 8 ampert tud átalakítani magasabb feszültségre a kisebbre, tehát például akkumulátortöltés, akkumulátorcella menedzsment, elektromos autók, kisebb elektromos biciklik, robogók és a többi. Tökéletes alkalmazás lehet ezekre. Aztán vannak a még jobban integrált DC-DC átalakítók, ahol már igazából az induktivitás is integrálva van, tehát tényleg nagyon minimális külső komponens, passzív komponens kell. Ezek itt egy nagyon egyszerű példa. Nyilván megint csak helycsökkentés, költségcsökkentés, ezek hajtják a piaci igényeket, és erre próbálunk megfelelni ezzel az új eszközzel.
visszalépek egyet, tehát ezt mutattam itt, ez a 6 amperes 5 voltos feszültségszabályzó, nyilván ezek mikrokontrollerek mellé, illetve vezérlőegységek mellé. Aztán van egy nagyobb input feszültségű power modulunk, ami így néz ki, tehát egy ekkora kockában van, tehát egy néhány centiszer néhány centi is kocka, és ezt rá lehet ültetni mint egy komponenst a nyákra, mint egy általános passzív komponenst, és ebbe is minden benne van, tehát az induktivitással, MOSFET-tel, kapcsolóval, mindennel együtt, és ez 25 és 35 amperes áram teljesítményt tud, tehát igen impresszív, azt mondanám, tehát hogy ezre érdemes ránézni, hogyha ezek valaki foglalkozik ilyenekkel, és tényleg minden integrált, csak ez az egy komponens kell, hogy megtápláljuk az elektronikáinkat. Oké, röviden ezek az újdonságok az analóg területen. A szilícium karbidról is nézzünk bele egy kicsit. Ugye régebben mi 700 volttól 1,7 kV-ig fettük le a piacot, az újdonság itt az, hogy most már vannak szilícium-karbid megoldásaink, ami egészen 3,3 kV-ig, tehát ezek már villamosokba, vonatokba, tehát ipari felhasználásra alkalmasak, illetve bővítjük ezeknek a felhasználási lehetőségeit. Jó, itt van több terület, tehát magát a DIE-t is, tehát a chipet is adjuk külön, de nyilván önöket inkább ezek érdeklik, ez az alsó 3 rész, tehát hogy diszkrét modulok, diódák, MOSFET-ek, aztán vannak modulok, erről fogok egy kicsit részletesebben beszélni, és illetve egy teljes megoldás, tehát a gate driverrel együtt modul minden egybeépítve, nyilván ez a leggyorsabb, hogy ezt implementáljuk az alkalmazásainkba, és ebben nyújtunk mi segítséget. Most miért jó a mi szilícium-karbid megoldásaink? Mert hogy a teljes rendszert nézve miénk a legköltséghatékonyabb megoldás, nem kellenek feszültségvédő áramkörök, snubberek és hasonlók. Aztán gyors piacra lépési lehetőség, ahogy mondtam, referencia dizájnok, modulok, amik már kész vannak, illetve gate drivereket is adunk hozzájuk, amik már implementálva vannak és jól kidolgozva, egy egyszerű grafikus felület kell, hogy bekonfigurálják. És a legkisebb rizikó, a mi ellátásláncunk, főleg tanulva az elmúlt problémákból, duplán biztosítva van most már. A modulokról néhány szó, tehát hogy modulárisan épülnek föl, és ezeket tudjuk személyre szabni igény szerint, tehát hogyha valakinek más szigetelés kell, kicsit más paraméterek, más elrendezés, akkor abban tudunk segíteni. Tehát például különböző hordozó felületek vannak, tokozások, és ugyancsak meg lehet válogatni, hogy milyen die, tehát milyen chip kerüljön bele dióda, egyenirányító diódák, csak MOSFET-ek kerüljenek bele, szilícium-karbid, vagy sima MOSFET-ek és hasonlók. Jó, megint csak segítség, hogy ezt be tudják tervezni az önök applikációiba. Van egy úgynevezett MPLAB szilícium-karbid power szimulátor, amivel percek alatt tényleg kipróbáltam, nem kell semmilyen alkalmazást letölteni, tehát ez egy webes alkalmazás, felvennek a microchip.com/SIG weblapra, ott megtalálják a power szimulátort, kiválasztják, hogy melyik szilikon-karbid típust szeretnék használni, milyen topológiába, és egyből megkapnak egy eredményt, egy szimulációt.
lejjebb görgetnék, akkor ott vannak az eredmények, hogy milyen hatásfokkal üzemelnek, milyen veszteséggel, és össze is tudják hasonlítani esetleg a meglévő dizájnnal, hogy megéri-e váltani, vagy nem. Ahhoz, hogy kihasználhassuk a szilícium-karbid teljesítményét, ahhoz kellenek megfelelő gate driverek, mert hogy egy az egybe kicserélni egy IGBT-vel, vagy más technológiával azért nem így működik. Tehát, hogy nagy teljesítményt, illetve sokkal gyorsabb kapcsolást tud biztosítani, viszont ahhoz, hogy ezt kordában tartsuk, megfelelő eszközök, szoftver és vezérlés kell. Ehhez megint csak például ugye régen, vagy a legacy, vagy általános alkalmazásokban szimplán egy ellenállással állítottuk be, hogy milyen gyorsan kapcsoljuk, vagy süssük ki a gate kapacitást, ugye? Tehát egy szimpla ennek a lefutási jelnek a meredekségét tudtuk állítani egy ellenállással. Utána a mi gate drivereink egy úgynevezett augmented, tehát egy kicsit okosabb kapcsolást is lehetővé tett, és utána a harmadik generáció, ami most elérhető, és amivel adjuk a mi power moduljainkat, illetve a szilícium-karbid modulokat, ez a második generációs gate driverekkel több lépcsőbe lehet megadni, hogy milyen sebességgel kapcsoljuk ki magát a MOSFET-et. Ez fontos, hogy elérjük a maximális hatásfokot, és ne történjen túllövés a feszültségekbe, és megvédjük magát a power elektronikát. Ehhez van egy grafikus felület, amin szépen be lehet állítani, illetve programozni, hogy milyen legyen ez a bekapcsolási, illetve a kikapcsolási karakterisztika. Még egy dolog a szilícium-karbidnál, hogy ami még újdonság lehet sokszor az, hogy negatív feszültség kell, ahol a géten legyen, hogy teljesen ki legyen kapcsolva a szilícium-karbid. Tehát ez is egy nagy különbség, és ez szokott lenni az egyik legnagyobb probléma. Ahhoz, hogy megint csak segítsünk az ügyfeleinket a szilícium-karbid implementálására, hamarosan kiadunk egy egyszerűbb gate drivert, ami nem igényel külön konfigurációt. Tehát igen, vannak azok a 10-100 kW-os applikációk, amikor tényleg magát a gate kapcsolást nagyon precízen be kell állítani, hogy elérjük a 99%-os hatásfokot, de van, amikor megelégszünk egy általános gate driverrel, és csak be akarjuk rakni és használni, nem akarunk még azzal a gate driver programozásával foglalkozni, akkor itt lesz ez a 5 amperes, izolált, basic alapdriver, amivel tudjuk majd használni a szilícium-karbid MOSFET-jeinket. Akkor a gate driverekről beszéltünk, most visszamegyek egy kicsit a standard, nem szilikon-karbid világba. Vannak itt is általános motor control gate driverek, így mondanám, a másra is lehet használni, de nyilván ezek oda vannak optimalizálva. Tehát ha motor controller beszélünk, akkor általában mondjuk egy kefés motorról, vagy egy kefe nélküli motorról beszélhetünk. Tehát vagy egy H hídat kell meghajtani, vagy esetleg egy 3 félhidat kell meghajtani, ugye a 3 fázisú BLDC motorok hajtására, és ezeknek a félhidaknak a vezérléséhez vannak cél IC-ink, vannak teljesen integrált megoldások, ahol a MOSFET-ek is integrálva vannak, tehát ezt egy az egyben lényegében a motorra rá lehet kötni. Nyilván a teljesítménye limitált, mert hát a külső akkora MOSFET-eket nem tudunk bele integrálni.
A következő kategória, amikor már nagyobb teljesítményt akarunk meghajtani, akkor nyilván külső MOSFET-eket használunk, és tegyük fel a teljesítményben már 1 kW, 2-3 kW-ra is nyugodtan felmehetünk. Nyilván ez külső MOSFET-ek kellenek, és ehhez kellenek a meghajtók, illetve a védő áramkörök, amik integrálva vannak ezekbe. Tehát például vannak a félhíd meghajtóink, ez a MIG 4004 például, és verziói. Ezek is nagyon populárisak, már egy ideje ott van a portfóliónkon. Ezek basic driverek, tehát hogy nem kell konfigurálni, adaptív dead time, hasonlók. Ami újdonság itt, az a System Basis Chip for BLDC, tehát ez a lényeg, hogy egy gate driver LDO-val együtt, erről majd kicsit részletesebben beszélek. Ez egy újdonság, amit nemrég Microchip kiadott a piacra. Tehát erre szeretnék egy kicsit jobban belenézni, tehát milyen applikációk azok, ahol ezeket használhatjuk. Természetesen az autóipar, tehát autóipari szertifikációval is rendelkezik. Grade 0-ig, tehát hogy 150 fokig biztosítjuk a működését. Vízpumpa, olajpumpa, ventilátorok, ablakemelők, ezek tipikus alkalmazások. Akkor consumer applications, tehát például akkumulátoros üzemelésű eszközök, például fúrógépek, kézi fúrógépek, vagy porszívók, és természetesen az iparban is használhatjuk ezeket. Jó, tehát a fő paraméterei ennek a gate drivernek, tehát 3 félhidat tudok vele meghajtani, tehát itt láthatóak hozzá a kimeneteik, tehát 3x2 kimenet van a gétekhez, alsó-felső. A feszültség az egészen 40 voltig biztosított, a motor működési feszültsége egészen 29 voltig van biztosítva, utána túlfeszültséggel hibát jelez. Vissza a mikrokontrollernek van integrált LDO, ezért System Basis Chip, tehát ezzel meghajthatom akár a mikrokontrollert, és nem kell hozzá más külső LDO. Ezzel is segítjük az integrálást. Sleep Mode, ez fontos autóiparban, ugye 100 mikroampere megadott fogyasztás egy teljes elektronikai eszköznek az autóba. Ez fontos. Kommunikáció, ugye, mert hogy ez egy smart gate driver, tehát lehet állítani a paramétereit, dead time, túlfeszültségvédelem, túláramvédelem és hasonlók. Tehát ez egy úgynevezett DE2 kommunikáció, lényegében egy UART protokoll egy vezetéken. Jó, és ahogy mondtam, 150 fokig biztosítjuk az üzemelését. Jó, tehát itt egy tipikus blokkdiagram ezzel a gate driverrel, tehát motor, jobb oldalt a 3 félhíd, aztán a gate driver, nyilván a ellenállások beállítani a gate drive, vagy a gate töltést, kisütést, illetve a bal oldalon meg a vezérlő mikrokontroller, ami lehet természetesen akármilyen microchip megoldás. Ahogy mindenhez, ehhez is biztosítunk fejlesztési támogatást. Az első főlépés, hogy legyen egy evaluation board vagy demo board, természetesen ez is elérhető. Következő topic a DSC-k, Digital Signal Controllers, vagy a 16 bites mikrokontrollerek. A DSC-kről tehát miért írtam külön? Mert most már lesz egy új mikrokontrollerünk, ami nem csak, lesz egy új DSC-nk, ami nem csak 16 bites. Mindjárt meg is mutatom, mi ez. De előtte gyorsan a 16 bites családról röviden annyit, hogy több területet fednek le. Az egyik fő terület az fönt van a bal 3 csoport, ez a Robustus Design, Digital Power, Motor Control. Ezek lényegében a DSC-k,
és van a low power megoldás, ez a PIC24-es sorozat, ezek az IoT és hasonló megoldásokra fókuszál. A nagy újdonságok a DSC-knél vannak, úgyhogy arra is fókuszálnék egyből. Tehát a DSPIC 33 család. Ki használt már DSPIC-et? Aha, egész jó. Oké. Akkor lehet, hogy még a történetet még jobban is ismerik, mint mi, de igazából itt van még egy generáció, ami nincs a szlájdon. Tehát igazából most már a 4., illetve most jön az 5. generáció. Tehát elég komoly múlttal rendelkezik ez a DSPIC, illetve ez a DSC, Digital Signal Controller. És a nagy újdonság, amiről tudok beszélni nektek egy kicsit, ez a DSPIC 33A. És amiért mondtam, hogy nem csak 16 bites már, mert hogy ez az új mag, ez 32 bites, és van benne floating point unit is. Ez új, lényegében ez piaci igény már, manapság mindenki MATLAB-ba vagy Simulink-be akar fejleszteni, nem akar senki sem amperről fixed pointba átváltani, mindenki feszültségbe meg amperbe akar számolni a mikrokontrolleren is, és akkor ezért a floating point ez egyszerű. Főleg szerintem a fiatalok meg az egyetemisták ennek nagyon örülnek általában. Jó, tehát ez az egyik újdonság. Természetesen ebből is lesz két magos változat, illetve egyéb analóg perifériák is fejlesztettünk ezeken az igényeknek megfelelően. Jó, erről még fogok részletesebben beszélni a következő szlájdokban. Tehát körülbelül a teljesítményt hova lehet tenni a DSPIC-kel, ugye mindenki a Cortex-ekről beszél, Cortex M0, M3, M4, M7, ezek ismerősek, ugye? Talán jobban. És akkor mégis ez a DSC vagy DSPIC 33A, ez akkor mégis milyen teljesítménnyel rendelkezik. Lemértük úgymond ezt hogy mondjam, milyen gyorsan tud összeadni számokat, tehát ezek a benchmarkok igazából erre jók. Körülbelül a Cortex M4 szintjén vagyunk, az M7-et esetleg majd a dual core-os verzióval utol tudjuk érni, de nem is ez a célunk, főként, hogy ebbe a számok összeadásában mi legyünk az elsők, hogy milyen gyorsan tudjuk, hanem mivel ezek DSC-k, ezért sokkal fontosabb, hogy milyen gyorsan tudunk válaszolni a külső eseményekre. Tehát hiába fogok tudni, nem tudom, 300 MHz-el összeszorozni két számot, hogyha közben az ADC-m lassú, vagy például az interrupt kezelésem belépni, az is több órajelciklus. És ez az, ami mi fókuszálunk, illetve ez a DSC, illetve a DSPIC sorozat fókuszál már 5. generáció óta. Úgyhogy röviden ugye az első DSPIC-ekkel, vagy ez már a második generáció, ugye egy általános eseménylekezelés, vagy egy control loop, egy szabályzó körnek a kezelése, ugye először kellett egy analóg-digitál átalakítás, utána egy interrupt service routine, tehát hogy belépjünk a megszakításba, és utána ki kellett számolni magát a kompenzálást, hogy avatkozzunk be a rendszerbe, ugye. Ez 1,8 volt, 1,8 mikroszekundum, akkor körülbelül az EP ez majd több mint megduplázta a teljesítményt, egyrészt a analóg-digitál átalakító jóval gyorsabb lett, a megszakítási rutin már hamarabb tudtuk elkezdeni, mivel volt early interrupt flag az ADC-be, tehát már tudtuk, hogy mire megérkezünk az interruptba, addigra már kész lesz az ADC, de még nincs kész, és akkor már tudtuk kezdeni a váltást, és akkor megint a core teljesítmény is segített a gyorsabb számolásban.
Ugyancsak a DSP33C, a most futó generáció, megint csak gyorsított az ADC-n. Interrupt Service Routine együtt a Shadow regiszterekkel, tehát az árnyékregiszterekkel most már egy órajelciklus alatt el tudjuk menteni az összes V-regiszter, munkaregisztereket, és ugyancsak van még ez a Early Interrupt, tehát Interrupt Flag, tehát ezzel együtt lényegében nullára csökkenthetjük a késleltetést, hogy eljussunk a valós kalkulációig. 0,57 mikroszekundum, és a legújabb DSP33A korral lényegében az ADC, majd mindjárt mutatom, 40 megasample per szekundumos, tehát szinte megkérem az ADC-t, hogy hajtsa végre a konverziót, és 3 órajelciklussal később már meg is van az eredmény körülbelül, tehát vagy 3-4-jel. Amit még ezzel akartam mondani, hogy ez tényleg már létezik, early adapter programok futnak, az én asztalomon is van már egy DSP33A, tehát ez létezik. Ez az. Jó, na nézzük egy kicsit részletesebben, mi az, ami jobb és gyorsabb és újabb. Első lépésnek azt mondanám, hogy az előző DSP33C az 90 nanométeres technológián készült, ez 40 nanométeres technológián készül. Ebből következőleg a flash és a memória nagyobb, ugyanazon az áron lényegében, tehát erre lehet számítani, tehát hogy a flash és a RAM az nagyobb. Valamint ugye, tehát akkor kezdjük az elején, 200 MHz-el megy a CPU, 1 órajelciklus az egy system clocknak felel meg. A flash és adat az összesítve van, tehát hogy most már egy buszon lehet elérni őket, ez is sok mindenben egyszerűsít, ez köszönhető a 32 bites architektúrának, és hogy szélesebb címzés áll rendelkezésünkre. Akkor floating point unit, hardware floating point unit, természetesen gyorsabb és egyszerűbb matematikai kalkulációk, 16 vagy 32 bites utasítás végrehajtás, memóriát tudom jól hasznosítani. Ugye a 24 bites architektúránál ott mindig elveszett egy 8 bites adatcsomag, főleg ha a flashbe akartunk tárolni valamit. Akkor mi van még? SRAM, tehát tudom futtatni a kódot most már RAM-ból is, ez is sok helyen már igény. Még több véreg, még több akkumulátor, és természetesen shadow regiszterek is. 7 árnyékregiszter van, tehát hogy támogassuk a bonyolultabb szoftvereket is több szinten, több szintű megszakítást is, ne legyen késleltetés. Mivel gyorsabb az egész 32 bites, a pipeline az hosszabb lett, de ezt kompenzálva van cache, ami igyekszik kompenzálni azt, hogyha egy branching történik, tehát hogy a programfutás elágazás történik, köszönöm Attila, akkor ne legyen, kirakjuk az egész pipeline-t, de ott van egy második pipeline a cache-be, amit egybe az egybe be tudjuk tölteni, hogyha esetleg nem. Esetleg mondjuk a becslő algoritmus nem működött jól, és rosszat töltött be. Oké, hardware trace, ez is fontos újítás, egyre többen igényelnek tracing feature-t, hardware supportot, tehát hogy eddig vannak szoftveres megoldásaink, de a hardware támogatás is fontos. Jó, oké. Core voltage, tehát a mag feszültség 1,1 volt, most már 1,2-et, nyilván ez a gyártás technológiából is adódik. A ström feszültségre kell menni. Ez volt az architektúrának az újdonságai, analóg újdonságok, ugyanebbe a mikrokontrollerbe. Az első legfontosabb, és Attila kérte, hogy emeljem ki, az I/O pin monitoring, azaz, hogy vissza lehet olvasni most már az I/O-nak az állapotváltozásait. Erről, ha lesz idő, akkor még van egy szlájdom a végén, majd meglátjuk, hogy lesz-e. Talán bele tudunk menni a részletekbe.
Ja, de talán Attila majd ő hozzá tud fűzni még egy-két dolgot. Oké, az ADC 3,5 megasample per szekundumra, ami nem rossz érték, 40 megasample per szekundumra emelkedett, ez egy elég impresszív, meg egy nagy gyorsulás. Ha jól tudom, a mi mikrokontroller portfóliónkban eddig a leggyorsabb az a PIC32 MK volt, ahol 7 darab ADC volt, és azokat lehetett interpolálni, és azt hiszem azok futottak valahol 3 megasample körül, és ha hetet összeadtunk, akkor valahol 20 megasample per szekundumnál megasample tudtunk elérni, PIC32 MK-n, ami tényleg egy eléggé nagy mikrokontroller. Most ehhez képest egy ADC-vel tudunk 40 megasample per szekundumot, és talán nem mondok el zsákba macskát, ha azt mondom, hogy lesznek olyan verziók, amiben több ADC is lesz. Tehát lesz, amiben lesz 2-3, és akkor azokat is lehet interpolálni, és akkor már lehet érni egész jó kis teljesítményeket, 120 megasample per szekundum például. Egy mikrokontrollerben azért ilyen teljesítmények nem nagyon voltak mostanában. 12 bites, igen, oversampling is van, meg mindenféle feature. Ja. Tehát igen, oversamplingot, tehát több bitet szeretnénk, szerintem lesz, most akkor 20 megasample per szekundumra lemegyünk, még az is elfogadható, és akkor van már 13 bitünk, vagy 14, és akkor 10. Ja. Jó, ahhoz, hogy ugye támogassuk ezt az ADC-t, kellenek nagyon gyors műveleti erősítők, azok is vannak integrálva, most már 100 MHz-es az átviteli teljesítménye. Analóg komparátorok, azok is háromszor gyorsabbak. Egyéb analóg elektronikák, például áramgenerátorok, nagyobb felbontás, ez főleg DC-DC buck konvertereknél fontos. PWM periféria is természetesen fejlődött 16 bitesről 32 bitesre, nagyobb felbontást tudunk, SPI gyorsabb, I4ZC jobb, gyorsabb, és a security feature-ök is, azok is fejlődnek. A security az fontos, kéz a kézbe jár, a functional safety-vel együtt, ezek mind market, tehát piaci tendenciák, ezeket muszáj, hogy támogassuk. Az integrálás az nagy tendencia, hogy Attila is mondta, minél kisebb helyen, minél több minden funkciót sűrítsünk egybe. Vannak úgynevezett System in Package-ek, ezek is viszonylag új eszközök. Tehát a Gate Drive, amiről beszéltem, MCP8022, a mikrokontroller, DSP33C, és még egy Lean Transceiver is, tehát ez a MCP8021, 22, Gate Driver, Lean Transceiver és mikrokontroller, mindegy tokba integráltuk. Tehát lényegében egy motorvezérlést vagy egy aktuátorvezérlést már egy tokból majd nem meg lehet oldani. Oké, még MOSFET-ek kellenek kívülre, de igazából tényleg szuper helytakarékos és költséghatékony is nyilván ebből kifolyólag. Jó? Tehát ez a trükkje ennek a System in Package-nek, és természetesen, mivel ez a technológia úgy működik, hogy lényegében a tokba 3 chipet integrálunk, ezért viszonylag egyszerű különböző variánsokat létrehozni. Tehát azt mondjuk, hogy most nem kell nekünk Lean Transceiver, akkor nem rakjuk bele a tokba a Lean Transceivert, de a másik 2 chipet meg belerakjuk. Tehát viszonylag egyszerű különböző variánsokat létrehozni ebből, és vannak is különböző variánsok, tehát például Lean-es megoldás, vagy Lean nélküli megoldás, vagy Ken-es megoldás, és vagy nagyobb memória, de Ken nélküli megoldás, és még majd várhatunk természetesen az új DSP33A-val is hasonló System in Package megoldásokat. Okay. Induktív pozíciószenzorok. Miért, vagy mik ezek az induktív pozíciószenzorok, hol jók? Lényegében mindenféle aktuátor, motor, mechanika pozíciójának az érzékelésére. Miért jó az induktív pozíciószenzor, nem Hall szenzor, vagy nem encoder, vagy nem resolver? Egyik fontos
tulajdonsága, hogy nagyobb pontosságot tud, főleg a hőmérséklet függvényében, tehát a hőmérséklet nem befolyásolja, és külső zajok sem befolyásolják, pont ezért jó elektromotorokba, mert hogy a külső elektromos zajok egyáltalán nem befolyásolják magát a mérést és a technológiát. Olcsóbb megoldás lehet, főleg, hogyha kell esetleg a target, ugye az egy mágnes, az költséges lehet, vagy például encodernél ezek az üveglapok, vagy a resolvereknél ugyancsak egy mágnest plusz mágnest kell a tengelyre rakni, például ezek költségesek lehetnek. Én mindjárt mutatom, a induktív szenzor csak egy egyszerű PCB-t igényel, tehát olcsóbb a szenzor maga. Referencia megoldások természetesen vannak ehhez is, és amit még érdemes tudni, hogy ha egyedi megoldás kell, ami szenzoroknál viszonylag tipikus, hogy egyedi tengelyünk van, a mechanikai kialakítás az egyedi a mi applikációnkhoz, abba is támogatást nyújtunk, tehát van egy dokumentáció, egy Word dokument lényegében, amit ki kell tölteni, és az alapján adunk egy ajánlást, hogy sőt, akár még a nyáktervet is elküldjük, vagy elkészítjük. Még egyszer, milyen konkrét alkalmazásokban jó, tehát ahol robosztus pozícióérzékelés, robotika, vending industrial machine-ok, lineáris pozícióérzékelők, tehát hogy nem, igen, az fontos, hogy nem csak forgó pozíciót is tudunk, lineáris pozíciót is tudunk érzékelni. Például itt van egy egyszerű referencia design. Jó, és ebből a szériából van két új eszközünk, ez az LX3421.1, illetve az LX34.070. A fő újdonságok ebbe a 21.1-be kisebb frekvenciával mintavételezünk, kisebb fogyasztást és nagyobb robosztusságot értünk el, ez autóiparban volt igény, illetve ez a sorozat, ez itt a jobb oldalt, ez meg jól látható, hogy a kimenetek azok nem digitálisak, tehát ez a bal oldal, ezek digitális kimenettel is rendelkeznek, PWM kimenettel, egyszerű a pozíció feldolgozása, akár egy 8 bites mikrokontrollerrel is, ezért inkább, és a mintavételezési frekvencia az limitált, de például különböző aktuátorokra, vagy akár forgatógombra bőven elég. Viszont motoros alkalmazásokban, elektromotor vezérlésekben viszont gyorsabb megoldás kell, hogy a szabályzókört ezt tudjuk működtetni, ezért ez a két kategória csak analóg kimenettel rendelkezik, lényegében hasonlóval, mint a resolver, sinus-cosinus kimenettel van, és az új megoldás megint csak a robosztusság növelésére differenciális kimenetekkel rendelkeznek, tehát ha túl messze van a szenzor magától a mikrokontrollertől, akkor se történik jelveszteség, illetve nem romlik a jel-zaj viszony. Jó, úgyhogy ezek az újdonságok itt is. Jó, egy kis demót mutatnék, hogy ez hogy is működik a valóságban. Tehát itt az elektronika maga, itt van az antenna, lényegében egy színuszosan kialakított húzalózás a PCB-n, tehát tényleg költségmentes maga a szenzor, illetve a target, amit forgattam, az is akár lehet egy PCB, vagy egy fémdarab, vagy az a lényeg, hogy egy vezető anyagot forgassak, vagy mozgassak az antenna körül. Természetesen ehhez is vannak demo applikációink. Ez például egy motorkontrollos demo applikáció, amit legutoljára kiállítottunk, és a következő konferenciákra is fogunk vinni magunkkal, valakit érdekel, majd meg lehet nézni. Illetve, hogyha
valakit érdekel, és bele akarja már magát ásni a kódba, hogy működik, az is elérhető az MPLab Discover-en. Ez az MPLab Discover, nem tudom, Attila említetted, ezt érdemes megjegyezni, mert itt listázunk minden demo applikációnak a forráskódját és dokumentációját, tehát nem kell a Google-n vagy mindenhol keresgélni, hanem itt egybe meg lehet találni az összes Microchip demo applikációt, ami publikus, mert természetesen a referencia dizájnok és hasonlók még vannak ezeken felül is, de amiket publikáltunk, azok mind itt vannak a MPLab Discovery-n. Oké, néhány újdonság a motorszabályzás, motorvezérlés területén, új eszközök. Már nagyon hiányzott egy új motorvezérlő panel, ami kicseréli az MCLV2-t, ami már egy eléggé régi board, talán 10 éves, vagy még több. Ez most már tényleg 48 voltos motorokat is támogat, továbbá külön tápellátása van a vezérlő elektronikának, illetve külön választhatom a teljesítményelektronikai tápellátást. Ez megint csak nagyon praktikus, főleg, hogyha fejlesztünk, rövid zárlat van, túláram van, akkor nem lehal az egész fejlesztőpanelem, hanem csak a teljesítményelektronika megáll egy túlárammal, és utána a vezérlő elektronikám az tovább működik, tehát elemezhettem a szoftverbe, hogy mi is történt. Ha egyben van a kettő elektronika, történik egy túláram, akkor meghal a mikrokontrollerem is, és akkor elvesztem az adatot, hogy most mi is történt, ugye. Úgyhogy ez nagyon jó kis fejlesztés. Ugyancsak van hardveres túláramvédő, ami lecselve van, tehát hogyha valami túláram történik, akkor meg kell nyomni egy gombot, hogy ezt a lecset kiengedjem, tehát manuálisan kell beavatkozzak. Ez megint csak fontos fejlesztésnél, meg motorvezérlésnél, hogyha történik valami baj, akkor ne automatikusan szoftveresből csak újra és újra belefut a túláramba, aztán túlmelegszik, vagy akármi, hanem ezt manuálisan ezt be kell avatkozni. Tehát, hogyha a szoftveres hibát ezzel ki tudjuk küszöbölni. Jó, 25 amper tud a board. Jó, hogyha még egy-két hűtőbordát rárakunk, akkor még lehet, hogy feljebb is mehetünk, de azért ez már lefedi a teljes igényeket ezekre a tipikus alkalmazásokra. Jó, tehát új fajta vezérlőkártya van, tehát amivel mikrokontrollereket tudjuk kipróbálni. Ezek a Dual Inline Modules, tehát mindenki emlékszik a PIM-ekre, ez a Plug-in Modules, ezt felváltja a Dual Inline Module, ezt lehet cserélgetni a boardon, és vannak különböző elérhető Dual Inline modulok különböző mikrokontrollerekkel, főleg DSP33CK-ra, illetve a két magos DSP-kkel is van egy ilyen Dual Inline modul, és most már van a DSP33A-val is egy Dual Inline modul, ami nekem van, illetve van még, amit itt nem listáztam, 32 bitesekre is van Dual Inline modul. Jó. Referencia design, az mindig folyamatosan fejlesztünk referencia dizájnokat. A legújabbak, amiket ki szeretnénk emelni, például egy autóipari hűtőventilátor, ez pontosan ezzel a System in Package-el készült. Ugyancsak van, azt hiszem, ez a vacuum cleaner, tehát ilyen sportszívó referencia design, e-bike referencia design, légkondicionáló, hűtőgép referencia design, és a többi. Ezek már egy kicsit régebbi dizájnok, ezek az újabbak, amiket kiemelnék. És van még egy, amit... Ja igen, és ez még mozog is. Igen, tehát működik, valóban. Nem csak mutatom. És itt van még egy nagyobb teljesítményű e-bicikli, vagy e-motor, nem tudom, ez most milyen kategória már, ugye
A pedelek az ugye 500 wattig szabad Európába szabályozás szerint. Van arra is egy referencia dizájnunk, vagy szoftveresen le lehet nyilván korlátozni, illetve van egy nagyobb e-motor bicikli, vagy nem tudom minek nevezzem, ami 3 kW-ig képes meghajtani a motorokat. Ez is egy újdonság. Akkor egy algoritmusról beszélnék. Múltkor talán már említettem, hogy fejlesztés alatt van ez a Zero Speed Maximum Torque megoldás, tehát hogy nagy teljes nyomaték álló állapotban. Ez körülbelül már egy 2-3 éve kezdtük fejleszteni közösen a Linci Egyetemmel. Ami miért fontos ez az algoritmus, a piac ugye a olcsóságra törekszik, a szenzorok, halszenzorok, enkóderek azok mind költségek, és ezért próbálunk szenzormentes vagy szenzorless algoritmusokat használni motorszabályzásoknál, hogy költségeket csökkentsünk, és mindig a kihívás az, hogy ezek az általános algoritmusok nulla fordulatszámnál nem működnek, vagy alacsony fordulatszámnál nem működnek, mert a back EMF a motornak annál a sebességnél kicsi, tehát a visszaható feszültsége ez kicsi, és ezen alapszik a legtöbb becslő algoritmus. Most ezt kiváltjuk egy aktív méréssel lényegében, tehát a trükkje a dolognak az, hogy ez a mezőorientált szabályzás, most ne menjünk bele a részletekbe, de lényeg, hogy egy négyszög jellel gerjesztem az egyik a fluxus komponenst igazából, és visszamérem, hogy milyen feszültség visszahatáson van a motortól, és ebből vissza lehet mérni lényegében a motornak az induktivitását, és attól függ, hogy a rotor hol helyezkedik el, más lehet az induktivitása a motornak, de ez az a feltétel, hogy a úgynevezett fluxus irányú induktivitás, illetve a nyomaték irányú induktivitás különböző legyen. Ez speciális, nem is speciális, mondjuk a motorok 50%-a rendelkezik ezzel a paraméterrel, elérhető, de lényeg, hogy erre kell figyelni, hogy ez az algoritmus a motor paramétereire érzékeny lehet. Nyilván ezt előre meg kell vizsgálni. Na és ami még újdonság ezzel kapcsolatban, tehát hogy az egyik az, hogy most már elérhető az összes implementáció, Motorbenchbe is, és szoftveresen is, Scilabba is, modellalapon is. De ami még újdonság az, hogyha most ugye ez a gerjesztett jel, ez 10 kHz-szel megy, és van egy nagy induktivitású motorom, akkor ez a 10 kHz-es feszültségváltozás, tehát ha csinálok egy feszültséget adok a motorra, egy nagy induktivitású motorra, akkor milyen visszajövő jelem lesz? Attilán kívül valaki? Tehát lényegében nulla visszajövő jelem lesz, mert ugye mivel nagy az induktivitás a motornak, ezért a DT az kicsi lesz, mert hogy hiába adok rá nagyobb és nagyobb feszültséget, az áramváltozás túl kicsi lesz, mert nagy az induktivitás, ugye? És ezt mérem vissza ugye az áramból. Tehát erre home appliance-ra, ahol nagyobb induktivitású motorokat használnak, erre ki kellett találni egy új algoritmust. Tehát az új algoritmus az, hogy ZSMT LF, tehát Zero Speed Maximum Torque Low Frequency. Mondjuk ez kicsit fura, mert ugye az injektált gerjesztett feszültség ugye az nagy frekvenciájú, de mondjuk az alap négyszögjelhez képest mégis ez kis frekvenciájú, de mindegy, lényeg, hogy ez a neve, hogy low frequency a 10 kHz-es alap algoritmushoz képest. Igen, tehát ez egy újdonság, tehát most már mosógépeket, nem tudom, mosogatógépnek a szivattyú pumpáit és hasonlókat is meg tudunk most már hajtani ezekkel.
A mosógépnek például ez egy tipikus igény, ugye amikor a ruhával meg van töltve a mosógép, és nulláról el kell indulni, akkor kell egy nagy nyomaték, hogy elindítsuk a dobot. Vagy akár egy futószalag is egy hasonló applikáció lehet ipari környezetben. Jó, milyen szoftver megoldásaink vannak, amik ezeket támogatják? Motorbench, az lényegében egy GUI, egy MCC-be integrált, tehát ez a MPLAB X kódkonfigurátorba integrált megoldás, amivel be lehet állítani az összes paramétert, bordparaméterek, motorparaméterek és hasonlók, és a végén rá klikkelek, hogy Generate, és akkor megkapom a forráskódot, a dokumentációt, motorparamétereket, és természetesen egy nagyjából beállított szabályzó coefficients együtthatókat. Igen. Ez a tool is már egy jó ideje fejlesztés alatt van. A legújabb feature-ök vagy szolgáltatások például a stall detect, tehát hogyha megáll a motor valamilyen oknál fogva, tehát ezt tudja érzékelni és jelezni a felhasználó felé. Egy söntös árammérés, meg 3 söntös árammérést is tudja már, a 2 az már régebb óta, de a single az mindig egy trükkösebb, ez megint költséghatékony megoldás, és ugyancsak maximum torque per amp és fluxus csökkentés, egy kalkuláción alapuló, hogyha gyorsabb motorforgást akarunk elérni, mint amit a motor alapból tud, és a többi, tehát hogy jó néhány új feature és szolgáltatás van ebbe is. És köszönöm szépen a figyelmet!